Érdekes az, hogy ez a téma, ami most következik, gyakorlatilag mondhatjuk azt, hogy elkerülte a figyelmemet, illetve engem egyáltalán nem is lepett meg, mikor azt meghallottam csak. Annyian elküldtétek hozzám ezt a linket, illetve a több különböző hírcsatorna, illetve hírforrásnak a linkjét, hogy mikor megnéztem, rájöttem, hogy ez valami újdonság itt az embereknek, vagy legalábbis a hírekben ez egy újdonság. Mármint az, ami merce.hu oldalon megjelent, az pedig ugye a Nagy Testvér címszó alatt fut, a Belügyminisztérium központi tárhelyen gyűjteni minden térfigyelő kamera felvételét. Ez egyébként egy tegnapi hír itt a Mércén, de érdekes módon talán azért is nem ért ez különösebb meglepetésként, és azokat sem, akik követik az Infobubble, illetve az Infobubble 2-es csatornán, különösen az élőadásokat, mert ott hónapok óta, sőt azt kell, hogy mondjam, hogy június 19 óta minden héten ez a téma, a megfigyelés, illetve a technológia, és hogy hol is tartunk, mi az, ami várható. És bár többnyire itt a nemzetközi dolgokra fókuszálunk, és arra, hogy hogyan is alakul ez az egész téma nemzetközi szinten, de most már igyekszem egyre több magyar hírt belevenni ebbe. Valószínűleg ez volt az oka annak, hogy ez nem okozott akkora meglepetést, de mivel annyian elküldtétek hozzám, így gondoltam, hogy egy videót rászánunk arra, hogy mégis mi az, amire készülnek, mi az, amiről szó van. Itt ugye arról írnak, hogy az országgyűlés elé terjesztetek egy törvényjavaslatot, Pintér Sándor, belügyminiszter pontosabban, és ebben többek között az ország térfigyelő kamerája által készített felvételeknek központi tárolásáról is szeretnének rendelkezéseket hozni. Érdekes módon tegnap is pontosan erről volt szó. De ahogy mondtam, már hosszú hetek óta, úgyhogy aki szeretné a témát jobban megismerni, annak mindenképpen azt ajánlom, hogy nézze meg az Infobubble csatornán a livestreameket visszamenőleg néhány hónapig, és akkor meg fogja érteni azt, hogy mi is a helyzet pontosan, hogyan alakulnak a dolgok, a technológiai háttere, illetve a jogi szabályozása, hogy alakul ennek a dolognak. Gyakorlatilag egy kaptárt építenek fel, és ezért is mutatom meg ezt a képet, mert nagyszerűen szimbolizálja mindezt. Olyan, mint egy nagy agy, amiben ugye befutnak azok a szálak, illetve azok az idegsejtek, amelyek érzékelik a világot és összegyűjtik az információt. Mesterségesen a világ kormányai együtt dolgozva építenek egy hatalmas, idézőjelbe téve agyat. És az információ minden országból különböző csatornákon keresztül érkezik be. Ugyanúgy, ahogy egy rendes agyba érkeznek be a különböző érzékszerveken keresztül a különböző információk a környezetből, ugyanúgy ebbe a nagy rendszerbe is a megfelelő felvevő csatornákon át eljut az információ majd. Igazából nem is akarok részletesen ebbe belemenni, hiszen nem is lehetne úgy, ahogyan az a sok videó, amit majd remélhetőleg megnéztek, feltérképezi ezt a témát, de esetleg a kaptárral lehetne foglalkozni egy kicsit ezzel a szerkezettel, amihez csatlakoznak ezek az apró részek folyamatosan, és épül ki szépen lassan ez az új világrend, ami nagyban és kicsiben is úgy néz ki, mint egy kaptár. Nagyban úgy értem, hogy az egész rendszer egy központi irányítás alá esik majd, de az emberek is be fognak csatlakozni ebbe egy ponton fizikálisan, vagy egy mikrocsip, vagy egy tetoválás, vagy egy egyéb technológiai megoldás segítségével. És így valóban fizikálisan mindenki egy rendszert fog alkotni, egy nagy egységet. Az, amit most szeretnének az emberek, hogy csináljuk egy új világot, romboljuk le a mostanit, és akkor majd mindenki boldogan együtt fog élni, az egy illúzió, és ez az illúzió az, ami viszi előre az emberiséget, hogy megalkossa ezt a nagy kaptárt, amiben mindenki csatlakozni akar most, de akkor majd mindenkinek csatlakoznia kell. A Népszava szerint egyébként, ha elfogadják a tervezetet, a mindenfelé működő kamerák egy hatalmas központosított rendszerre állnak össze, melyet a nemzetbiztonsági jelentőségi ügyektől kezdve egészen a tömegközlekedési blitzelésig sokféle cselekmény kiszűrésére használhatnak majd. Meg hát még mennyi más dologra, ugye a kérdés az csak az,
hogy hol húzzuk meg a határt, ki az, aki veszélyes, ki az, aki nem veszélyes erre a rendszerre. Itt vannak azok a kamerák, amelyeknek az adatait összegyűjtenék ebben a központi tárhelyben, ez a közterületfelügyeletek térfigyelő kamerái, a BKK járművei, a BKK mint közútkezelő kamerái, a rendőrség által üzemeltetett térfigyelő kamerák, a magyar közút kamerái, a bankok biztonsági kamerái. Először Budapesten, majd az egész országban összeállna ez a rendszer, és először csak 30 napig tárolnák a felvételeket. Ahogyan korábban mondtam, mindazok a terrorcselekmények idézőjelbe téve az összes hoax, ami zajlik, az azért történik, hogy ezt elfogadtassa az emberekkel, és hogy könnyebben feladják az emberek a magánszférának még azt a maradékát, ami megmaradt. És mint mindig, folyamatosan, állandóan megtudhatjuk azt, hogy mik ennek a rendszernek a nagyszerű, pozitív eredményei, például a menetdíjat meg nem fizető, vagy az utazási feltételeket egyéb módon megszegő utas azonosítása. És a Népszava nagyon okosan megjegyzi azt, hogy azonban ehhez egy központi arcfelismerő rendszert is létre kellene hozni. Ez az, amiről beszéltünk egyébként tegnap este. Akárcsak arról, korábban is, de tegnap is, hogy az államok rendszerint nagy technológiai cégekkel együttműködve gigantikus, központosított megfigyelési apparátusokkal akarják átalakítani ezeket a rendszereket. Ezek a tech cégek, mint az Amazon, a Google, az eBay, Facebook vagy az Apple, mind-mind állami projektek, amiket azért hoztak létre, amit most látunk. Mindvégig ez volt a célja. Hogy az emberek önként feladják az információt magukról, és aztán így egyszerűbb lehessen a rendszernek megtanulni azt, hogy hogyan viselkednek az emberek, illetve mindenféle információ alapján azonosítani őket, és folyamatosan figyelemmel kísérni 24 órában. A social media segítségével, ahogy ezt Kínában csinálják most, létre lehet hozni egy kreditrendszert. Ezt is megbeszéltük talán egy-két héttel ezelőtt, de már folyamatosan szó volt róla részleteiben. Ez gyakorlatilag azt jelenteni, hogy széleskörű megfigyelés után az állam pontozná az embereket viselkedés szerint, majd a pontok szerint engedélyezné vagy korlátozná a különböző szolgáltatásokhoz való hozzáférést. Boom! A Los Angeles-i rendőrség a Palantir nevű céggel közösen fejleszt egy szintén megfigyelésen alapuló rendszert, amely a bűneseteket előre is jelezni. Ezek után már csak meg kell határozni azt, hogy mi a bűneset pontosan, és utána el lehet kezdeni a letartóztatásokat. Ez a Portfolio.hu, ami arról ír, hogy totális kamerás megfigyelés jön Magyarországon. A nagy testvérről szóló törvényjavaslatot Pintér Sándor már be is nyújtotta. A nagy testvér természetesen egy utalás George Orwell 1984 című regényére, amit egyébként részletesen megtárgyaltunk szintén néhány hónappal ezelőtt. Ne felejts el, senki, aki látta tegnap a csaliról szóló példázatot, hogy mindennek van egy pozitív oldala, különben az emberek nem vennék be. Ezúttal arról beszélnek, hogy félhetnek a körözött bűnözők, de a BKK-s blitzelők vagy a kötelező gépjármű felelősségbiztosítás nélkül autózók szintén. Terrorcselekmények vagy más bűncselekmények megelőzése, felderítése és megszakítása egyszerűbbé válik majd, nemzetbiztonsági feladatok ellátása, menetdíjat nem fizető, utazási feltételeket egyéb módon megszegő utas azonosítása, körözött személy azonosítása, vagy a kötelező felelősségbiztosítás nélkül közlekedő járművek kiszűrése többek között lehetővé válik majd, akár országos szinten. Ugyanezen a napon azt olvashatjuk, hogy elözönlötték a migránsok Melilla városát, ami Spanyolország, a szélsőségesen bevándorláspárti szocialista kormány lassan a totális csőd szélére kormányozza az országot. A cikk egyébként nagyszerűen bemutatja, hogy mi is a célja a világot irányító elitnek a migráns hullámmal és azzal, hogy bevándorlókat engednek be Európába. A legújabb adatok szerint a GDP növekedése várt 3% helyett csak 2,7%, ráadásul a munkanélküliség drasztikusan növekedett a szocialista kormány alatt. Csak augusztusban 203 ezer munkahely szűnt meg, miközben majdnem 50 ezerrel több munkanélkülit regisztráltak. Azonban ennél sokkal súlyosabb helyzetbe sodorta az országot a befogadó migráns politika, melynek következtében több ezer zömében analfabéta afrikai migráns gyorsított eljárásban kaphatott spanyol állampolgárságot. Ennek már érezni lehet negatív hatásait a szociális ellátórendszerben is. Ehhez nem kell géniusznak lenni, hogy az ember kitalálja ezeket a dolgokat, hogyha beimportálok az országba
X mennyiségű tudatlant, az valamilyen negatív hatással lesz az ellátó infrastruktúrára, hogyha ezzel egy időben csökkentem a munkahelyek számát, akkor az tovább fogja rontani a helyzetet, hiszen növekszik az éhes szájak száma, azonban a bevétel ugyanannyi marad vagy csökken. Tegnap szintén az Origo arról írt, hogy újabb migránstábor kiürítését kezdték meg Franciaországban. Ebben a táborban mintegy 1800-an laknak. Ebben a táborban egyébként többnyire iraki kurdok laknak, akik Nagy-Britanniába készülnek. Szeptember 28-án már egy 4-500 fős tábort elköltöztettek Észak-Franciaországba. Szeptember 6-án pedig 540 embert fogadtak be szintén, és ezeket helyezték el. Civil és álcivil szervezetek szerint szeptember 6 óta állandóan nő az érkezők száma, sok migráns a befogadó állomásokból tér vissza a táborokba. Itt van egy újabb hír, ez Molenbeek, behódolt, szintén Origo, ez 10.22, betelepített muszlimok 10.000-ének szavazata döntött. A brüsszeli kerület valóságos szimbólum az európai politikában. A tudatos migráns betelepítési politikával alaposan megváltoztathatók a politikai preferenciák. Molenbeek ismét szocialista városvezetőt kapott úgy, hogy a város évtizedek óta hanyatlik. Arról beszélnek, ami egyértelmű, hogy ha betelepítünk olyan embereket, akik a rendszertől függnek, akkor azok természetes, hogy szocialista vezetőt akarnak, hiszen az az oldal, amiről ők azt gondolják, hogy őket támogatja, nem értvén azt, amit a legtöbb ember nem ért, hogy a több pártrendszer az csupán egy illúzió. Egyébként Molenbeek, ugye ez, amiről beszélnek, ez a város, az elmúlt két évtizedben 30-40 ezer észak-afrikait fogadtak be. És hogy amit mondok, az mennyire úgy van ez, hogy ezek a pártok, ezek egy egységnek tulajdonképpen a részei, amik a tudatlan tömeget hivatottak manipulálni. Olvashatjuk, hogy Philip Morrow, aki a vezetője ennek a városnak, 1982-ben érkezett Molenbeekbe, ahol akkor még az Állítsuk meg a migrációt elnevezésű migráns ellenes kampánnyal kezdett. Ugyanez az ember 2010-ben, 71 éves korában átért az iszlám hitre, és feleségül vette a marokkói, 35 éves Latifa Benaihat, aki többek között lakáskiutalásokban segítkezett neki, úgy, hogy ez az ember közben importálta a bevándorlókat, akiknek szükségük volt lakása, és ők természetesen a szavazó bázisát bővítették, hiszen tőle függtek. Ezek az önkormányzati lakások eleinte a feleségének családjához kerültek. Ez a város, Molenbeek, egyébként mára egy úgynevezett no-go zónává vált. A no-go jelentése ugye az, hogy oda nem érdemes bemenni senkinek, aki nem muszlim. Ez egy bevett gyakorlat egyébként bárhol, ahol ők élnek. Én nem támadom őket, nekem teljesen mindegy, hogy ki mit csinál, de Nagy-Britanniában ez egy járvány. Itt van a hiradó.hu-ról egy hír, tüntetés robbant ki Bihácson a migrációs helyzet miatt. Bosznia továbbra is tehetetlen az illegális bevándorlással szemben, ennek legnagyobb elszenvedője Bihács, ahol összegyűlnek a bevándorlók, hogy alkalom adtán megpróbáljanak Horvátországba, azon keresztül Nyugat-Európába szökni. A bihácsiak szerint a migránsok megjelenésével romlott a közbiztonság. Úgyhogy nagyszerű lesz majd, ha kialakul ez a térfigyelő rendszer, ahol minden befut egy helyre, és akkor majd ezt megoldja. Helyzet odáig fajult, hogy Boszniában már tüntetnek a migránsok miatt az emberek az utcákon. A helyiek azt mondták, hogy megszűnt a közbiztonság azóta, amióta a migránsok a város melletti erdőben táboroznak, a környék romos házaiban meghúzódó bevándorlók egymással versengő csoportjai szinte napi rendszerességgel összeverekednek. Bakondi György egyébként azt mondja, hogy a Balkán stabilitása Európa biztonságának egyik fő kérdése. Éppen ezért számos veszélyt hordoz magában az, hogy ismeretlen identitású állampolgárságú és célú emberek tömege hónapok óta ellenőrzés nélkül áramlik egy egyébként is instabil térségbe. Ez október 22-i hír, kamionban bújtak meg a bevándorlók. Bács-Kiskun megyénél két illegális bevándorló próbált meg jogellenesen bejutni az ország területére. Ez zoom.hu, beszállunk a líbiai parti őrség megerősítésébe, hogy a bevándorlók ne vándoroljanak be. A visegrádi négyek az Észak-Afrikának szánt 35 millió eurót a líbiai parti őrség megerősítésére fordítják az Európába tartó illegális migráció megállítására. Bár legtöbben szerintem nincsenek ennek tudatában, vagy nem veszik ezt észre, de szépen lassan kialakulóban van egy rendszer, ami leginkább egy kaptárhoz hasonlítható, ahol mindenki teszi azt a dolgát, amit a rendszer rábízott. Nincsenek kérdései, véleménye, nem gondolkodik,
nem fogalmaz meg kritikát magában. Egyszerűen csak csinálja a dolgát mindenki. Felmerült a kérdés, hogy hogyan lehet ezt elérni, ezt a rendszer. Ehhez technológia szükséges és propaganda. Le kell butítani az embereket olyan szintre, ami eddig még a történelem során nem volt tapasztalható soha. Ez pedig megtörtént. Technológia szerepe az felbecsülhetetlen ebben. Egyrészt ez az, ami eljuttatja a propagandát az egyénhez, és megváltoztatja szépen lassan az egyén gondolkodását, különösen a szórakoztatóipar, a tudomány, a politika, az oktatás segítségével úgy, hogy az emberek ezt észre sem veszik, mivel az egész szép, lassan, folyamatosan, lépésről lépésre alakul ki. A másik oldalon viszont a technológia maga a rendszer. Az az agy, amit létre szeretnének hozni, illetve biztos vagyok benne, hogy már létrehoztak, az maga a mesterséges intelligencia, ami összegyűjti az információt a világból, rendszerezi azt, szortírozza azt, és ugyanúgy, ahogy egy természetes agy, válaszreakciókat generál a felmerülő problémákra, akár egyéni szinten is. Egyéni úgy értem, hogy egy-egy személy szintjén is. Mára jutott el odáig a technológia, hogy képes létrehozni olyan számítógépet, aminek megvan a kapacitása arra, hogy azt a mennyiségű műveletet, amit ez igényel, el tudja végezni. Ez az a kaptár, amihez a legtöbb ember csatlakozni akar majd. Most persze mindenki azt mondja, hogy ő soha nem csatlakozik egy ilyen rendszerhez, meg ő ellenáll, meg így, meg úgy. De várja meg mindenki azt a pillanatot, amikor nincs mit enni, amikor nincs mit inni, amikor nincsen fűtés, nincs fedél az ember feje fölött, nincsen munka, nincs bevétel, és mindenki ugyanebben a helyzetben van körülötte. Akkor majd az emberek ki fogják enni egymást az utcáról, és az, aki megmarad, az éhínség, a gazdasági összeomlás, a háború közepette, örömmel részt vesz majd bármiben, csak kerüljön ki abból a szituációból. Nagyszerű lenne, hogyha azt mondhatnánk, hogy ez csak egy összeesküvés elmélet, vagy ez csak az én képzelgésem, de ha körülnézünk a világban, akkor minden jel erre mutat. Az ember mára elvesztette azt a képességét, hogy gondolkodjon. Különösen azt a képességét, hogy kritikai gondolkodást hajtson végre. Megkérdőjelezzen bizonyos dolgokat, hogy utána járjon, kutasson, és ne csak elfogadjon mindent, amit eléraknak. Generációk hosszú sora így lett programozva. És az a helyzet ma, hogy ez a droid hadsereg készen áll a bevetésre. Úgy lehet őket manipulálni, ahogyan a rendszer akarja, elég hozzá egy poszt, vagy egy tweet, egy megosztás, teljesen mindegy, egy hozzászólás, egy viral videó az interneten, és az emberek ugranak. Biztos vagyok benne, hogy a legtöbb ember tisztában van azzal, hogy valami történik a világban, és valami nincs rendjén, hiszen ha körülnézünk, akkor nem lehet más következtetésre jutni. Azonban abban is biztos vagyok, hogy a legtöbb embernek fogalma sincs, hogy valójában mi is az, ami történik. Mi is az a cél, és mi is az az erő, ami a háttérben mozgatja ezeket a szálakat. A legtöbb embernek fogalma sincs, hogy mennyire közel járunk. Sőt, megkockáztatom, hogy tulajdonképpen benne vagyunk az emberiség történelmének legfontosabb és legérdekesebb időszakában. Amihez hasonló soha nem volt, és bizonyosan már soha nem is lesz. Remélem, hogy hasznosnak találtátok a videót. Mindenkinek a legjobbakat, hallelujah és shalom!